nagyon jó volt átgondolni azt, hogy hol tartok valójában, jelen pillanatban, megnézni azt, hogy a sikereimet, amik voltak, azokat minek köszönhetem, mik azok a dolgok, amiket nem csinálok és csinálhatnék, és erre építve gyakorlatilag a következő évemet meg tudtam tervezni. Ez azért volt más, mint máskor, mert már ugye voltam évtervezőkön, és azokat is tehát nagyon jónak találtam. Ami itt most más volt, hogy személyesen meg tudtunk beszélni olyan kérdéseket, ami nem volt feltétlenül egyértelmű, világos nekem eddig az eddigi célkitűzések, vagy az eddigi évtervezések során, mert ugye nagyon általánosságban beszéltünk róla, és nem tudtam feltétlenül magamra vonatkoztatni, és akkor itt meg tudtam kérdezni Ritától, hogy oké, ezt most akkor pontosan hogy értsem. Mert hogyha egy ponton már elakadok, akkor onnantól egy kicsit borul az egész tervezés, mert van bennem egy olyan érzés, hogy akkor nem tudom, hogy hogyan lépjek tovább. Viszont így megkaptam a konkrét válaszomat a kérdésemre, és akkor értem, akkor viszont így gondolkozom tovább. Amit Ritában nagyon szeretek, hogy van egy ilyen 6. érzéke arra, hogy ha valamit mondok, valami elakadást, akkor ő mögé lát, és tudja, hogy valójában nem biztos, hogy az a probléma, amit mondok, hanem keresem valahol máshol. És hogyha ez alapján megkapom a válaszomat, akkor sokkal könnyebb mindent utána csinálni. Tehát én azért gondolom azt, hogy jó Ritával dolgozni, mert túllát rajtam, vagy túllát a problémáimon, amit én meg tudok fogalmazni.